Nem csak lógott az esőlába Beregdaróc fölött, de délután egy kis időre le is kellett állítani a várva várt rendezvényt, mivel a természet is szót kért a megyei értéktalálkozó fellépői között. A hűvösre fordult időjárás azonban nem ijesztett rá mindenkire, a résztvevők a sátrak alatt az üstök közelében várták, hogy folytatódhasson a rendezvény, és kiderüljön, melyik főzőcsapat menüje nyeri meg a versenyt. A polgármester saját maga vitte egyesével a zsűrinek a kóstolókat, és büszke volt arra, hogy ők is megrendezhették az értéktalálkozót. Minden évben igyekszünk megrendezni. Nyilván ugye a pandémia alatt nem lehetett, utána az első éven azonnal lecsaptunk a lehetőségre. Tudok, több olyan településről a környékük még mindig nem merték, vagy nem tudták megrendezni, de hál' Istennek a pályázatokból sikerült összehozni ezt is. Az önkormányzati szociális konyha töltött káposztájának a zsűri sem tudott ellenállni, de a többieknek is jócskán volt, miből jól lakni, hiszen közel 1000 töltikével várták a vendégeket. Tegnap elkészítettük, megfonyasztottuk a káposztaleveleket, és ma reggel elkészítettük a tölteléket, és megfőztük. Körülbelül olyan 1000 darabot készítettünk a fellépő csoportoknak, a lakosságnak és mindenki számára. A megyei közgyűlés alelnöke elmondta, az eső ellenére is teljes programmal tudtak szolgálni az érdeklődőknek. Amikor a beregdaróci kenderes napokat elkezdtük, vagy inkább kitaláltuk, akkor az első rendezvény, ez egy háromnapos rendezvényre lett tervezve, Dalanics Zoltán görög katolikus parókus volt, aki ebbe ötletadó volt, és az a háromnapos rendezvény péntektől vasárnapig végszakadó esőbe zajlott, de akkor is úgy gondoltuk, hogy ezen a programon, ezen az ötleten áldás van, úgyhogy ezt folytatni kell, és az idő minket igazolt, mert valóban nagyon sok szép rendezvényt meg tudtunk valósítani ez alatt a több mint 20 év alatt, és most az értéktalálkozóval pontosan így vagyunk, hogy elkezdtük, és megjött az eső, és azt hiszem, hogy ebben az aszályos időszakban ettől nagyobb áldás nem lehet a mai napon, úgyhogy bár a rendezvénynek maga az esős idő kevésbé használ, de úgy gondolom, hogy ez nagyon kellett már, nem csak az asszály miatt, hanem úgy gondolom, hogy a lelkeknek is, hogy áldás legyen mindenen, amit csinálunk, úgyhogy mi ezt egy jó jelként fogjuk fel, és örülünk annak, hogy végre esik az eső. A megyei értéktalálkozó Beregdaróci állomásán a megyei értéktárba is felvett Szatmári Néptánc együttes melegítette fel a színpadot a Kokas banda számára, akik utána a cimbali band muzsikusai adtak fergeteges koncertet.